Szép jó napot kívánok! Szeretettel köszöntöm az Élet Virága Spirituál TV minden nézőjét és hallgatóját. A verőfényes napsütés az úgy látom mai nap folyamán elmaradt, de van nekünk a vízelemtől egy csodálatos, borús, esős napunk, aminek persze természetesen megvan a maga előnye és hátránya. Ki hogy fogja fel? A mai nap folyamán a tegnapi kis előadásomra hivatkozva megígértem, hogy minden nap szinte majd jelentkezni fogok valamilyen problémával, valamilyen olyan betegséggel, ami a túlnyomó embertársainkat, testvéreinket érinti. A mai nap úgy gondoltam, hogy egy olyan fontos betegséggel próbálunk foglalkozni, ami maga nem más, mint a cukorprobléma. Tehát cukorbetegség. Két típusát különböztetjük meg, az egyest és a kettest. Nagyon jól meghatározta az orvostudomány. Az egyes típusban a hasnyálmirigyben lévő inzulin termelő sejtek károsodtak, és így mesterségesen visszük be az inzulint a szervezetbe, mert a sejtek nem tudják szállítani, ezeket az inzulin termelő sejtek természetesen nem szállítják szét a test minden szervébe, a vérbe, mindenhova a cukrot. A kettes típus az az időskori betegség már, amikor a szervezetbe bejut a cukor, mert beviszem táplálékokkal, beviszem ital formájába, vagy esetleg gyógyszerben, vagy esetleg injekciózom már magam, de viszont van egy olyan probléma, hogy nem szívódnak fel. Így mesterségesen próbálja az orvostudomány bevinni ezeket a dolgokat. De soha nem vizsgáljuk meg a lelki oldalát. Minden betegség az egy figyelmeztetés. A testünk figyelmeztet minket valamire, kiabál, ordítozik, hogy figyelj erre, meg erre oda, mert ez a problémát fog kialakulni. Tehát azt tudod, meg leszögezhessük, ha már elkezdtél szedni valamilyen diabétes szert, az lehet tabletta formájában, lehet inzulin formájában, amikor már injekciózod magadot, azt ugye 100%-osan tudod, hogy ez már a te életedben soha nem fog meggyógyulni, soha nem fog gyógyulást vinni. Csak mesterségesen fenntartják az életedet ezzel a gyógyszerrel. De közelítsünk meg a problémát, a kialakult problémát, a cukorbetegséget lelki oldaláról. Ha azt mondom, hogy a probléma, a cukorbeteg problémája a szeretet hiányából adódik, akkor ezt úgy higgyétek el, mint ahogy itt ülök most veletek szembe. Ezt is két részre osszuk. Az első rész, nem szeretem saját magam. Ugye milyen érdekes? A következő a kifelé áradó szeretet. Ezt megint ketté oszhatjuk olyan részre, hogy amit én árasztok ki magamból szeretetet, embertestvéreim, családom, barátaim felé, meg amit onnan visszakapok. Tehát egy cukorbeteg, az nem tud adni szeretetet, de még kapni sem. Értitek, mekkora nagy a különbség itt? Tehát ha nem tud adni, de legalább kapni tudna, már 50%-ot javítana a helyzetén. Hogy alakulhatott ki ez a lelki trauma, ami végül is a hasnyálmirigyek inzulin termelő sejtjeinek a leállását, elkorcsosulását, károsodását okozták. Például az életem során többször élt hatalmas nagy traumák, csalódottságok. Valakiben, valamiben, valamilyen élethelyzetben csalódtam. Csökkent értékűnek tartom saját magamot. Pontosan a csalódásaim véget. Befordulás. Befelé fordulok, kifelé semmit nem adok, és kintről semmit nem fogadok. Senkinek nem kellek már, semmire nem vagyok jó. Megöregedtem. Ez így azért nem igaz. Befásultam, belefásultam az életbe. Önértékelési problémáim vannak. Mert volt az életem során, hogy olyan férjem, vagy egy olyan feleségem, vagy egy olyan barátnőm, vagy egy anyám, vagy éppenséggel az apám, vagy barátaim, akik az önbizalmamat a sárga földig taposták mindig. Amit én csináltam, az soha nem volt jó. Na most megállapítottuk, hogy van a probléma, van a lelki háttere. A lelki háttérben mindig a szeretetlenség áll. Van megoldás esetleg arra, hogy ebből kigyógyuljak? Persze, hogy van. Ezt a dolgot megint két részre oszhatjuk. Mit tudsz tenni a fizikáilag, a testedért,
és mit tudsz tenni a lelkedért. Nézzük most a testet. A testet vissza kell építeni, vissza kell erősíteni. Mivel tudom ezt megtenni? Multivitaminok fogyasztásával. Például a fehér babhéj teát iszok, az kezdi az elkorcsosult sejteknek a visszaélesztését. D-vitamint eszem. És még ha nem is tudtátok volna, tudjátok mi az, ami észbontóan serkenti a hasnyálmirigyet? A kapor. Aki cukorbeteg, hanem marékszámra kéne enni a kaprot. Mindenféle levesbe, főzelékekbe, bármiben, sütemények tetejére rakva, kapros túrós rétes, vagy túrós lepény. Már a számba is összecsördült a nyár érte. Ez volt tehát tulajdonképpen, amit tehetsz fizikai szinteden, hogy a hasnyálmirigyet egy picit próbáljuk működésre kelteni, felilleszteni. Mit tudok tenni a lelkemért? Hát, én azt mondom, hogy akár hölgy vagy akár férfi, ülj le egy nyugalmas idődben, vagy menj ki egy falhoz, egy nagy hatalmas fához, ülj le a tövéhez, és panaszold el neki az egész életedet. Átúzéljék minden sírelmedet, ami csak volt. Panaszold el, hidd el, a legjobb módszer. Egy fa soha nem fog téged megítélni, nem fog visszaszólni. A legjobb beszélgető partner, hidd el, csak te beszélsz. Tehát beszélgess el magaddal. Meg kell kérdőjelezned az első dolgot, hogy mennyire tartod magadot szeretetre méltónak. Ha úgy gondolod, hogy egyáltalán nem, mert nem tudsz magadról felsorolni semmit, ami véget más szerethetne, hogy állsz például a szeretet adásához. És nem elég azt mondani, hogy hát én nagyon jó állok, hanem meg kell kérdezni, érdeklődj utána, hogy másoknak mi a véleménye te rólad. Hogy te hogy tudsz szeretetet adni. Azt is vizsgáld meg, azt a kérdést is, hogy állsz ahhoz, hogy szeretetet kapjál. El tudod-e fogadni? Legbelül tudsz-e örülni más ember örömének, más ember boldogságának? Hogy állsz a csalódásokkal? A befordulással, amiket elmondtam az előbb, a csökkent értékűségekkel. Ha ezeket a kérdéseket le tudod magadban tisztázni, akkor jöhet a következő lépés, ami már arról szól, hogy mit tudok tenni ezeknek a leírt dolgoknak a megváltoztatására. Meg tudok-e változni? Érzek-e magamban olyan belső erőt? Akkor a tüzet, hogy igenis ezen a problémán, ezen a lelki problémán felül tudok kerekedni. Én az Isten gyermeke vagyok. Egy feladattal jöttem ide le. A tűz itt van bennem, amit Isten belém lehelt. Nem vagyok egyedül. Ezt döntsd el. Ha elindulsz az úton, kapsz segítséget. Tudjátok, magyar őseink közmondásával benne van. Tégy egy lépést az Isten felé, és ő 10 tesz felé. De míg te nem teszed meg az elsőt, addig ő nem fog lépni, mert tisztel téged, és a szabad akarat törvényét, amit megadott neked, tiszteletbe tartja. Tudja úgyis, hogy a tested lehet, hogy elporlad, ott 2 méter 20 centin, de úgyis visszatalálsz hozzá. Biztonságban tud téged ebben a testben. A másik nagyon fontos kérdés, hogy megelégszek-e a jelenlegi élethelyzetemmel? Vagy talán akarok-e érte tenni valamit, hogy ebből az élethelyzetemből ki tudjak lépni? Feljebb tudjak emelkedni a problémámon? És a legutolsó kérdés, ez a legfontosabb. Elhiszed-e, hogy mindent rosszul fogsz csinálni ezek után? Ha elhiszed, akkor nem tudsz kilábalni. De ha azt gondolod még egyszer, hogy ezeken a problémákon felül tudok emelkedni, és mindent jól fogok csinálni ezután,
azokat a dolgokat, amikbe berögzültem, befásultam, belebonyolódtam, ezeket mind félre tudom tenni, és meg tudom változtatni a gondolkodásmódomat. Mindenen, mindenhöz való hozzáállásomban. Akkor garantálom neked, hogy 3-4 hónap, és eldobálhatod mindenféle olyan gyógyszert, ami a cukrodat szinten tartsa. A tablettákat, az inzulinokat. Mindent eldobálhatsz. Rajtad áll. Ne próbáld, hanem tedd. Az életed a tét. Köszönöm szépen, hogy meghallgattál újra. Örültem, hogy itt lehettem, és ezeket a dolgokat elmondhattam néked. Ha tetszett a kis videó, kérlek, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a YouTube csatornámra. Az Isten áldása kísérjen mindenkit az útján.